Sziasztok, Krahen vagyok, és ismételten egy hősbemutatós videóval jelentkezem. Amint ti már tudjátok, a Snauzilláról lesz szó. Na hát akkor nézzük is meg a kis könyvecskében, ahogy ez szokott lenni ezen a csatornán. Na hát a Snauzilla az így néz ki, és gemből szerezhető, illetve a 30 napos kis Special Hero kártból is szerezhető, illetve amit itt tudtok a Warhouse-ba megvásárolni, Legendary Hero kártot, abból is eshet. Úgyhogy igazából ennek a hősnek is ez a három módja, hogy meg lehessen szerezni, kivétel, hogyha fizettek, akkor még az eventekből is szerezhető. De ez a másik többire is igaz lesz majd. Na igazából, na ennek a hősnek az kije ez a Snowball Fight. Szóval az a lényeg, hogy hógolyókat dobál. Igazából. Na, ezek a hógolyók kérem szépen 300%-os damage-et okoznak, ugye a célponton. És fél másodpercenként lövi ezeket a kis hógolyókat. Az azt jelenti, hogy egy másodperc alatt kilő kettőt, és ugye 4 másodpercig lövöldözi ezeket, szóval az azt jelenti, hogy 4x2 az 8, szóval 8 támadást csinál 4 másodperc alatt. Ami elég jó szerintem, azért elég jól tud bombázni vele, úgymond ezekkel a hógolyókkal. Szóval, ráadásul még ugye lassítja az ellenfeleket, ugye akiket meglő ezzel a hógolyóval, lassítja őket 55%-kal 5 másodpercre. Viszont ez épületet is tud lőni, szóval nem csak hősre, meg trúpra lő, szóval azokra gondolom ez nem érvényes, hogy lassítja őket, mert az épület azért nem mozog. Viszont ha jól tudom, akkor falra nem lő vele, de ezt most így nem 100%-ra mondom, de én úgy tudom, hogy a falat nem sebzi ez a hógolyó, csak a épületeket, illetve a hősöket, meg a trúpokat. Na hát igazából akkor nézzük is meg a hősömet. Nekem a Snauzillám az 160-as, és 6-os az kije, szóval 200%-os sebzést okoz. Jaj, gondolom, akkor úgy maradt, és 10-es skillem volt az előbb, mert azt hiszem ott 300 volt. És ugye ez a fél másodperc, ez ugye konstans, vagyis hát igen, meg ugye a 4 másodperc is azért az is megmarad. Illetve 35%-kal lassítja az ellenfelet igazából. Na, én ilyen heavy blow-t tettem bele, nem is tudom miért. Igazából azért, mert jött egy talentből, vagy ilyen talent refreshből, és igazából ezt tettem bele, ami azt eredményezi, hogy ilyen 10%-kal vagy mi 10% az esélye, hogy kómába ejti 3 másodpercre a célpontot, miközben támad. Meg a másik, amit ide beraktam neki, ez a Scatter, ugye ez egyes szintű neki, és ugye 5 energiát csökkent ugye a célponton. Na, a lényeg az, hogy most jöjjenek akkor ugye az ajánlott talentek ezeknek a, vagy ennek a hősnek. Na hát az ajánlott az egy. Na, az ajánlott talent az a Scatter, ugye ami nekem itt a Crestbe van benne. A másik ez a Heavy Blow, ami szintén itt van a talentben. Ajánlott még neki ez a Slowdown, ugye ott lassítja az ellenfelet. Ajánlott még neki a Revitalize, a Deadly Strike, illetve a Berserk. Hát akkor az ajánlott talentekről akkor durván ennyi,
És akkor nézzük meg akcióban ezt a hőst, hogy mit is eredményezhet. Már beraktam a hőst előre, hogy ne itt kelljen videó közben szenvednem. Úgyhogy indítom is, és akkor látni fogjuk, hogy mi hogy dobálja a kis hógulyócskákat. Na. Ott repked. Ott megy. De üti a falat, szóval akkor rosszul tudtam. Akkor üti a falat, de eddig úgy volt, hiszem, hogy nem. De lehet, hogy csak rosszul emlékszem. De láttam, hogy most megütötte a falat. Vagy ez az alapfógolyója? Ja, az alapfógolyója volt. Na hát ez még számomra nem tisztázott, hogy hogy van. Én tényleg úgy emlékszem, hogy ezek a skill hógolyók nem ütik a falat. A szegényke mindjárt meghal. Talán túléri. Nem. Á, meg gyógyítsam. Á, nem gyógyítom. Jó lesz az így. Hát idáig jutott. Azért jó. Főleg majd szerintem ugye energiacsökkentés miatt majd ilyen démonon, meg ilyeneken mindenféleképpen jó lesz ő. Azért. Na, igazából ebben a videóban ennyit szerettem. Na, hogyha bármi nemű kérdésetek lenne ezzel a hőssel kapcsolatban, akkor nyugodtan a komment szekcióban ezt megtehetitek. Illetve, hogyha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, és hogyha még nem iratkoztál volna fel a csatornára, akkor azt tedd meg nekem, és egy következő videóban találkozunk. Sziasztok!